Sziasztok! Megnézzünk egy olyan videót, ahol a szeretett személy az nő. Ki is raktam a női személyjelölőt, hogy lássuk, hogy róla beszélünk. Ő van a középpontban. Ő az, akinek a jelenlegi helyzetére kíváncsiak vagyunk. Tehát ebből következőleg többségében akkor a férfi nézőknek szól, de szólhat bárkinek, akit a cím vagy a téma megérint, mert akkor lehet benne neki is mondani való, úgyhogy nyugodtan nézheti bárki. No, akkor lássuk, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet tudni az ő jelenlegi állapotáról, lássuk. Milyen helyzetben van ő? Milyen helyzetben van ez a szeretett személy, aki nő és személyjelölővel jelöltem. Ennél a személynél az látszik, hogy ő nem biztos, hogy túl régen, szerintem nem túl régen találkozott egy olyan valakivel, aki lefoglalja a gondolatait, az életét. És ugye láthatjuk, hogy itt az a férfi személyjelölő van, aki számára egy nagyon-nagyon-nagyon kedves személy, és valami egészen rendkívüli dolgokat hozott az ő életébe, méghozzá a mindennapjaiba. És ezek annyira rendkívüli dolgok, hogy valószínűleg ő ebben a pillanatban nem is tudja, hogy mit kezdjen vele, mert időnként hitetlenkedik, hogy nem is biztos, hogy rólam beszél, máskor pedig teljesen el van ájulva attól, hogy tényleg én ilyen lennék. Szóval valami ilyen mértékű nagy változást, vagy nagy dolgot hozott az ő életébe. Nem is változást, hanem nézőpont módosulást. Na és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a gyermek, vagy mit tudhatunk meg a gyermekkel kapcsolatosan, tehát hogy mennyire mostanában történt, vagy mi ez az újdonság. Mint mondtam, elég váratlanul történhetett kettőtök találkozása, vagy annak a személlyel való találkozására, akire ő most gondol, akiről neki a gondolatai aki körül a gondolatai most forognak. És ez a személy, mondtam, hogy valami egészen mélyrehatóan új dolgot hozott, mégpedig az érzéseiben. Azt hitte ugyanis, amikor ez a találkozás megtörtént, vagy előtte, hogy ő neki nincsenek is érzései, vagy legalábbis ami volt, az már ilyen el is múlt, meg egyébként sem biztos, hogy voltak valaha is, és tud-e ő egyáltalán szeretni, tehát rengeteg ilyen kétség volt benne, és hát erre cáfolt rá az, aki megjelent az életében. No, és akkor itt a halálra kérnék szépen. Most. Hát ez egy olyan találkozás volt, amit mondjuk így, hogy az égi energiák rendeztek el, ők intézték a találkozást, hogy meg kell történnie, még akkor is, ha esetleg korábban már ismerték egymást, de ez a találkozás, ez egy ilyen felismerési pillanat volt az ő életében. Én erre azt szoktam mondani, hogy aktiválódtak azok a szerződések, azok a sorsesemények, amiket a születésünk előtt a lélek és az égiek együtt működve létrehoznak, és egy ilyen aktiválódásnak a leírását mutatják itt a lapok, tehát hogy még hogyha ők korábban ismerték is egymást, valamikor beaktiválódott közöttük ez a
előre eltervezett program, és ez látható, és valószínűleg ez volt az oka, hogy beaktiválódott, hogy ő semmit nem gondolt magáról. Már úgy értem, hogy semmi jót, semmi pozitívat nem gondolt az érzéseiről, nem gondolt semmire. Ez akkor szokott megtörténni, amikor az életfeladatunk egy jelentős része abból áll, hogy megtanuljunk úgymond szeretni. Nőként nagyon sok mindenkinél láttam ennek a jelét, férfiaknál is, de a nőknél jellemzőbb, hogy anyai ágon hozzák ezt a családi mintát, ezt a családi terhet, úgymond, hogy nem tudnak szeretni, nem merik magukat megnyitni, nem mernek elköteleződni, vagy leuralják például a férfiakat, ez oda-vissza, tehát hol egyik, hol másik szokott játszódni, és ennek például ilyen előzménye is lehet, amit akár az Örökölt Sors című könyvben is olvashatunk, hogy a világháborúk vagy a háborúk idején hát az anyákat, ugye a férfiak elmentek harcolni, az anyákat meg nagyon sokszor hát mondjuk megbecsitelenítették, és utána ezek a nők egy ilyen harcias páncélt vettek magukra, és hogy ilyen fogadalmakat tettek, hogy hát aztán én nő, hogy engem hozzám férfi nem érhet, én nem adom magam, és stb. Egy ilyen, és aztán amikor mesélték tovább a családnak, és mármint a leszármazottaknak, az utódoknak, akkor azt is hozzátették, hogy azért jól figyeljetek, jól vigyázzatok, tehát így adódtak tovább a minták. És a gyermekek is hallották, és tudattalanul ez az ő mintarendszerük részét képezi, és ez mutatkozik meg itt abban, hogy ő úgy érzi, úgy gondolta magáról, hogy ő nem is tud szeretni, neki nincsen, mert nem ő határozta el, hanem mondjuk a nagyi vagy a dédi, de az ő hozott rendszerében az ott van, és ezzel nincs is tisztában sokszor az ember, úgyhogy ez látszik itt most. És egy ilyen szituációban lépett be az életébe, hát a nagy ő. És akkor most még az örvendezésre is kérnék szépen, hogy ez hogyan nyilvánult meg. Igen, lehetséges, hogy a múltban ő egészen biztosra vette azt, hogy neki a hűsége az megkérdőjelezhetetlen, hogy abba ő semmit nem fog, tehát hogy abból nem enged, és olyan, mintha ennek a személynek, a nagyőnek az életébe lépésével, hát bizony ebben elbizonytalanodott, és akár félre is dobhatta. No, de megnézzük, hogy te vagy-e az a nagy ő, akiről ő neki most a gondolatai, az élete forog, aki körül ezek a dolgok történnek benne, aki ezt elindította. Szóval a kérdés az, hogy ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Ez a kérdés, hogy milyen gondolatai vannak. No, hát úgy látszik, hogy ez a találkozás számtalan nehézséget is hozott az életébe, és hát valószínűleg, hogy te lehetsz az a nagy ő, aki az előbb ott megmutatkozott, mert a nehézségek hatására, vagy annak ellenére, hát úgy látszik, hogy itt komoly érzelmek alakultak ki ebben a szeretett személyben,
és minden egyes találkozás az csak erősíti ezt az érzést, és úgy éli meg, mint hogyha ez folyamatosan bővülne és növekedne benne. És akkor ebben az esetben, ha ez így van, és akkor visszacsatolok abban az előbb, amit példaként mondtam, hogy ő azt érezte, hogy ő már nem tud érezni, hogy benne nincsenek ilyen érzések, akkor tulajdonképpen a célját elérte az, amiért itt találkoztatok. No, megnézzük az ellenségre. Mit tudhatunk meg az ellenségről? Lehetett az ő életében egy másik személy, aki hozzájárult ahhoz, hogy ő ezt a veszteségérzést, az érzelmi veszteséget, azt ő megélje, és kialakítsa magában azt a nézetet, amit az előbb láttunk, és akkor látogatásra is kérnék szépen, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Úgy tűnik, hogy ezzel kapcsolatban arról beszélnek a lapok, hogy ennek a szeretett személynek tulajdonképpen ezzel a találkozással összefüggésben felül kell bírálni a saját gondolatait, és maga mögött kell hagyni azt a nézetét, hogy minden férfi hazug, és minden férfi hátrahagyja és becsapja őt, mert hogy igenis lehetnek értékesek közöttük is, és ezek megint olyanok, hogy teljesen tudattalanul alakulnak ki az emberben, amikor már sokszor csalódik és sok nehézséget él meg. Úgyhogy nézzük az utazást, hogy arról mit tudhatunk meg. No, itt utalás van arra, hogy vagy ez a személy, vagy te a nézőnek van egy másik kapcsolata, és ez megnehezíti a jelenlegi szituációt, illetve veled kapcsolatos gondolataiba ez újra és újra felbukkan, és igen, csak szomorú miatta. Bármelyikőtöknek van ez a kapcsolat, az azt jelenti az ő számára, hogy szinte lehetetlen ezen változtatni. És mint ahogy az előbb mondtam, itt volt az örvendezésnél kijött az, hogy ő neki a hűséghez, az elköteleződéshez való viszonya az eddig megkérdőjelezhetetlen volt, és most olyan, minthogyha hát ez lenne próbára téve. Na, és akkor megnézzük, hogy egyébként milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan. Milyen érzések vannak benne? Milyen érzései vannak a szeretett személlyel kapcsolatban? A szeretett személynek a nézővel kapcsolatban milyen érzései vannak? Úgy tűnik, hogy a szerelem megélése a számára nagyon sok fájdalommal és szomorúsággal jár, mert, mint ahogy mondtam, itt szembe kerül saját magával, illetve az a szerelem, amit ő eddig szerelemnek hitt, lehet, hogy az is hát megkérdőjeleződik, mert hogy ez amit itt érez, amit itt látok, az sokkal másabbnak tűnik, és
és ez egy ilyen folyamatos változásban is van ez az érzés benne, hol a fájdalom erősödik fel, hol a szeretetnek az érzése, és most az utazásra kérnék szépen. Van, amikor jól sikerül ennek a kommunikációja, hangot tud adni a benne lévő kétségeknek, bizonytalanságnak, és van, amikor pedig hát felerősödik benne az a félelem, hogy ő valamikor elköteleződött máshol, és most akkor azzal mit csináljon. De akkor itt most a szerelemre kérek, hogy ezzel most ő mit akar kezdeni, vagy hogyan éli meg. Gyakran megesik, hogy amikor ilyen találkozás van, tehát én már meglévő kapcsolat mellett valakivel összefut az ember, aki hát megdobogtatja a szívét, akkor gyakran az fordul elő, hogy miért pont most találkoztunk, miért nem tudtunk korábban találkozni, miért nem tudtunk máskor. Azért, mert ennek most van itt az ideje, és a kérdés mindig az ilyenkor, hogy miért van most itt az ideje. Mi az, amit én hívtam elő, mert hogy én hívtam elő ezt a személyt, mi az, ami bennem előhívta ezt a találkozást. És itt az mutatkozik meg még ezen kívül, tehát hogy ez a folyamatos őrlődés, nem elég, hogy fájdalmat érez belülről, tehát még ezzel az őrlődéssel is saját magának is növeli ezt a fájdalmat, ugyanakkor pedig azt éli meg, hogy neki egyfajta választást kellene csinálnia, egy döntést kellene létrehoznia a párkapcsolattal, vagy a meglévő párkapcsolattal foglalkozik-e tovább, vagy pedig ezzel a szeretett személlyel, a nagy ővel, aki az életében felbukkant. De egészen úgy tűnik nekem, hogy ő is itt elsőre a nagy ővel való távolságtartást választja. Én inkább ezt így átmenetileg gondolom, olyan, minthogyha úgy érzem, minthogyha ő csak időt szeretne nyerni arra, hogy tisztázza magában a dolgokat. És akkor még a bíróra kérnék szépen. Mert itt úgy látom, hogy hogyha a vágyai szerint haladna, akkor nagyon sok problémával szembesülne, ami lehet anyagi probléma is, de mindenképpen az ő értékrendszerét, az értékrendjét megrengető problémáról van szó, és tulajdonképpen ilyen esetben azért, ha belegondolunk, az így egytőről fakad mondjuk az, hogy mit élek meg, és hogyan állok az anyagiakhoz, hogyan állok, vagyis mi az én értékrendem, és itt ennek a nagy feldolgozására szólítanak itt fel ezek a lapok, és mint ahogy itt mondtam, hogy itt ilyen időlegesen érzem én azt, hogy ő hátrébb lép ebből a kapcsolatból, mert valahol mélyen érzi azt, hogy neki ezzel van dolga. És nem adja fel teljesen, hanem mintha ez ösztönösen érezni, hogy neki most ezen gondolkodnia kell, hogy mi az ő valódi értékrendje, mi számít neki ténylegesen. És akkor ilyenkor mérlegelheti azt, hogy
felnőttként is, hogy mit látott a családjában, mit lát másoknál, és akkor így felnőttként kell döntenie, és akár egy hozott hitrendszert, és akkor itt, ami kiesett a ház, a hozott hitrendszernek a felülbírálatára kerüljön sor. No, akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő 1-2 hétben, mert ezt nem csinálom ilyet túl gyakran. De akkor az a kérdés, hogy ez a szeretett személy a néző irányába tesz-e valamit a következő 1-2 hétben, mit tesz, hogyan, mi várható tőle, ezt kérdezzük. Nem áll még készen arra, hogy ő ezt a hatalmas változást, érzelmeiben ezt a hatalmas változást megélje. Ezért úgy tűnik, hogy tényleg napolja, de nem is kicsit. Mert túlságosan nagy változást igényelne tőle, és ő, mint mondom, nem áll készen erre, mert óriásiaknak érzi a problémát. Ezt megkérdezzük, hogy az ellenségről még mit tudhatunk, mi az, amit ő olyan óriási problémának érez. Ezt a kapcsolódást és a hűséget, tehát hogy a kettőt összevetni. Itt elképzelhető olyan is, hogy ő olyan típusú személy, akinek az adott szó az nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fontos, mindent is megelőz, és ebben az esetben ez kerül szembe egy új érzéssel, amit eddig ő még nem tapasztalt, és akkor most a halálra is kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg erről. És bármilyen vágyai voltak is a múltban, és lennének most is, úgy gondolja, hogy azoknak még várniuk kell, mert ő még nem tud ekkora fájdalmat, nem tud ekkora terhet elviselni, ő nem tud ennyit változtatni az életén, és akkor a tolvajra kérnék szépen. Itt nagy lelki átalakulásra lenne szüksége. Tehát itt a lelki komfortzónáját kellene neki elhagynia, és ez félelemmel tölti el. És mint mondtam, ő még erre nem áll készen, a következő időszakban sem. Úgyhogy abban az esetben, hogyha ilyen helyzetben vagytok, nem tudlak biztatni benneteket, hogy előrébb haladnak a dolgok, de azt igen, hogy ő nem feladja, hanem pillanatnyilag tudja, hogy milyen belső dolgaival kell szembenézni, és szerintem azzal tölti az idejét, hogy ő szembenézzen. De ettől függetlenül az érzései hatalmasak irántad, hiszen te vagy a nagy ő számára, és ezt szolgáljon számodra vigaszul, mert ez nyilvánvaló. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben, hogy mit gondoltok, vagy mi a ti élethelyzetetek, illetve hogyan élitek ezt ti meg. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és nyugodtan kérjetek egyéni konzultációt, vagy akár csak kártyás kirakást, és akkor azt is
tudjuk, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, meg a linket, ahol esetleg rögtön meg tudjátok rendelni, és ki is fizetni, úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!